Néztem a versenyt. Bravo nektek. Hát, több ér volt mellette. 3 éves, csak kancák. Ott az én nagy neve. Meg én mondtam utoljára, hogy egy próbát csinálunk a kancebíra. 1600-ról mit mérünk le? Semmit. Oké. Szuper. Szuper. Na, itt a kis csapat mögöttem. Hát, hál' Istennek sikerült. Kis Blasbőr. Zenko remekül lovagolta. Nagyon ügyes. Remekül lovagolt a Zenko. Úgyhogy, szuper. Úgyhogy gyere arany, ringyi bogarkám. Nagyon örül a kis csapat. Jaj, a kis aranyicska, gyere egy pucikát így a izén keresztül. Kori, én mostom le a lábát, szóval. Jó. Gyertek, jó, közel hallod, hogy ilyen fotóz ide. Hogy közelebb álljunk egy picit. Bravo, Zenko, Gyiki. Szuper biljezdít. Secko Pozsák. Na, itt van Sampika, itt van Zenko. Örül a kis csapat, egyértelmű. Jó. Gyiki Móc. Szeretik ezt a kis kislányt. De hát azt tudom, hogy még aki nagyon szereti, az itt van pontosan. Tudom én. Jó van, te is, tudom. Csak hát ő már régóta itt van tavalytól a Noncsi, tudod. Szép finis volt. Szép finis volt. Hú, azt a kurva. Elmentem oda a végére, alig értem ide. Ott legalább. Mire? A Instagramon. Ez a Nike-nek a cucca. Már hát valakinek szólják, kicsim. Jó van, banya. Gratulálunk, édes manyika. Jó. Szólja a Orhidnak. A Kori... Mi? Korinának szólj. Mert ott a cég. Na, hát, mi is. Rá bizony, ránk fér nagyon. Éd egy kis mamika hozta egy kis örömöt nekünk. Mondjuk minden nap örömet okozol a látunk, de azért, na. Azért ez nagyon jó. Kicsit kidörzsöltött a gurni, majd lekezeljük, de lábak rendbe patkó fönn. Szóval, hát igen, ezek az örömök, amikor dolgozik az ember végig. Aztán egy ilyen kis ciluka itten rátesz olyan jót nekünk a napocskánkra. Gyere, gyönyörű lányom. Na jó, lerakom. Valami tiszteletdíjat is adnak, de hát ez nekem elég, ha már így egy kancra.